Na, sziasztok! Most azt fogom bemutatni, hogy házilag, olcsón, hogy készítsetek a Simpsonhoz kevésbé szakszerű hangtompítót, amivel jobb lesz neki a hang és a teljesítmény is. Először is, ha a gyári kipufogótok van, ezt a 30 centis, körülbelül 30 centis tódot kell majd levennetek, amihez két 10-es kulcsot fogtok használni, amit kicsavartok, ugye itt ráfogtok, kicsavarjátok, igen, ellazítjátok, leveszitek, ugye ez az a rész, ami fogja a tartókához, mindjárt le is jön, egy ilyen önzárós aláték, ez is egy rugós aláték. Ezt itt lekapjátok, elhajlítjátok egy kicsit, könnyebben odaférjetek, ráhúzzuk és szedhetjük is lefele ezt a bilincset, ugye lefele, másik irány. Ez itt el is lazulni. Nagyon megkézzel. Jönni fog. Igen. Ez is lejön. És ha ezt levettétek, és tízes anyag és rugós aláték, ha levettétek, ezt a bilincset, ezt le fogjátok szedni, ezt lerakjátok, egy kicsit érdemes kitörölni itt a nótból az olajat, és ezt érdemes olyankor csinálni, amikor hideg a gép, szóval ne legyen meleg, és ezt így egy laza mozdulattal így lehúzzátok. Így. Ugye látjátok, ez itt a pipa, vagy hogy hívják. És ebbe itt gyárilag egy hangtompító van szerelve, amit én eltávolítottam, és egy egyszerű 3 decis üveget raktam bele. Ilyen kupát, alumínium kupát, amit hát ha erősebb hangot szeretnétek, akkor minél több helyen fúrjátok ki. Viszont a gyengébbet, akkor kevesebb helyen. Viszont ezt nem ajánlom, hogy ne fúrjátok ki, mert akkor ez nem lesz jó. Legalább 3 lyukat rakjatok rá. És ha ezt elkészítettétek, 100 forint egy ilyen az ABC-be, 102-esbe. Ezt fontos, hogy így rakjátok bele, hogy a talpa menjen a blokk felé. Ugye így belerakjátok, elkészítettétek, kifúrtátok, belecsúsztatjátok, amíg megy. Majd aztán a végét rárakjátok, amit nézzétek meg, hogy itt a varrat az alul legyen. Rácsúsztatjátok, úgy, ügyesen. Majd aztán a bilincset is, amit pedig alul fogtok majd összeakasztani. Ugye így rárakjátok, itt ez ilyen oda-visszás módszer, vagy nem tudom, ilyen eskapocsnak hívom. Itt ráhúzzátok, és ide ráveszitek, csavar, rugós aláték, 10-es anyag, ráhajtjátok, és kész is. És ezt itt hajtsátok össze teljesen, hogy jól fogja, hogy kuppanásig.
itt is van. Így. Ez ilyen háztáji tuning. Faterom mondta, hogy így csinálták régebben. Ezt ugye visszahajtjátok, belerakjátok. Ups. Kicsit lazítani kell. Nem lett teljesen tökéletes. Ugye meglazítjátok. Toltok rajta odébb. Még kér egy kicsit. Így. Elkontrasztok, meghúzzák. Van koppanásig. Igen. Úgy ügyesen. Na, igen, ezt ide nyomjátok. Ismét alátép. Anya. Rá kontrollzunk ismét. Az oldalra. Igen. Hát, röviden ennyi volna, és aztán már csak indítani kell a gépet. És ha minden igaz, sokkal tetszetősebb hangja lesz, és ezt ízlés szerint lehet formálni. Hát ez volt a Simpson kipufogó háztáji tuning. Köszi, hogy megnéztétek. Viszontlátásra!